Sziasztok, én Enikő vagyok, és most egy saját videót fogok csinálni. Egy pillanat, csak be kellett csuknom az ajtót, mert az öcsém hülye. Na mindegy, most nem ez a lényeg. És egy olyan videót fogok csinálni, amiben elmondom, hogy én miket szeretek, vagy mit szeretek csinálni, tevékenységek, meg ilyenek. Hát kezdem először az étellel. Az étel az leginkább, amit szeretek, a hasábburgonya, hát az a krumpli. Ugye, tartalmártással, majonézzel és rántott hússal, de még van egy csomó. Na, azt most nem szorolnám föl. A kedvenc sportom az a kézilabda, még kézilabdázik is, akárhogy nem látszik meg rajtam, de pedig tényleg űzöm azt a sportot. A kedvenc tevékenységem itthon, amit szoktam, gép, vagy tévé, vagy akár beszéltek a házi munka, kajálok legtöbbször, meg ilyenek. Amúgy, és nem tudom, hogy most még mit mondjak, de majd írjátok meg kommentbe, ha akartok, jó? Na, de én most elbúcsúzok, csumi!